bound to be mine. You're bound to be mine. Oké, már újra itt vagyunk, tehát Szigligetről Badacsonyra autókázunk ebben a gyönyörű Renault Szenikben. Nagyon sülésen, frissen összetalálkozott drága cimborám, a Punani Masszív csodálatos trombitás, a szekeres Norbi. Hello. Máté papírokat próbáljuk majd becserkészni mindjárt, de meg akarom kérdezni azért Derék Norbikámtól, hogy ő mennyire szereti a Balaton, neki milyen érzései, emlékei vannak ezzel kapcsolatban. Norbika? Hát van egy olyan nyugodt hangulata az egész helyszínnek, amit igazából nem is nagyon tapasztaltam máshol, de valamiért a nagymamámhoz kötöm ezt az egész dolgot, aki lehozott először ide, és nyaralgattam vele elég sokat. Inkább a déli parton. Aha, ezt akartam pont kérdezni, merre felé. Inkább a déli parton, de az északi az megint egy... úgy hívom, it's magic. Igen? Az? És ebből van kedvenc hely az északi parton? Az északi? Tudom, hogy imádod te is Szigligetet, meg a Szigligeti kikötőt, de biztos van még már más helyszín. Füredet szeretem amúgy több dolog miatt. Igazából ott mulattam többször. Valami kis lájkapcsolat is esetleg odakett? Nem, buzi vagyok. Aranyos vagy. Igen, keres nézőket kivágjuk, remélem nem felejtjük el kivágni, nem így megy majd föl. Igen. Rettegjenek a lányok. Szóval, hogy volt valami kis izé, jó nem, kis tényleg több emlék fűz. Igen, és van kedved egyet kiemelni, vagy most nem annyira? Hát nem is tudom, hogy olyan kiemelni való van-e közte, csak valamiért oda vitt a sors többször. Füred köré, meg arra vidékre. Volt egyébként a csoki az hasonló volt. Már itt kell elmennem valahol egy utca. És rémlik? Nem, de azt kell. Na hát akkor kérem szépen, ahogy azt sejtettük, valóban leszakadt a vihar, az eső itt Badacsonyban, most dörög is éppen. Úgyhogy hiába terveztük mi azt olyan bölcsen, hogy elmegyünk majd Keszthelyre, a borfesztiválra, és bejelentkezünk onnan. Így meg kellett állnunk Badacsonyba, de szerencsére elég kedves, jó barátokkal. Felcser Mátéval és Szekeres Norbikával ismertük jól egymás korábbról, a Punani Masszív zenekar elég népszerű alakjait, és itt két új barát, akik befogadtak így ma estére, egyelőre egy játék erejéig, itt a köcsögök alatt ülünk, és ez egy nagyon különleges ház, azt hogy meg fogom mutatni. A lényeg, hogy most ebben az esőben ilyen klasszikus családi nyaralásként activitizni fog a társaság, és a felnőttek vállalták, hogy kisfiammal hajlandóak játszani egy picit. Úgyhogy most ez fog itten történni, kint szakad az eső, de jó a hangulat, és egy kicsit beragadt itt a papcsalád. Majd mesélek még, és majd küldök videókat. De milyen jól ragadtunk, ugye Juditkám? Nagyon. Kezdődjék a játék. Igen. És úgyis van pár törőző. Szép volt, fiam? Elég spéci hangulat itt a badacsonyi vérelnyaralóban. És öreg rádió díszíti a szobát. És közben a csapat kitalálja, hogy fog összeállni az Activity két táborát. Megcsináljuk, megcsörgessenek. A lényeg az, hogy akkor kitaláltok ki, és mi mutatjuk. Úgyhogy dugjátok össze a kis fejecskéteket. Ki az? Várj ki. Elült a játék. Hogy megtaláltuk a feladatnak szánt szót. De nem túlszenya, ugye? Nem engedtem túlszenyál, ha tudom, hogy az elején még nem szabad. Múlt. Fölötte van. Reinkarnáció. Részek? Réteg. Egy kereszt. Igen. Korszak? Vagy egy plusz, mínusz, egyenlő. Én és én. Az alter egóm? A párom? Lélek? Én és én. Iker? Testvér? Egy másik ember? Óriási hangulatban ment a társasozás, jó volt a hangulat, kisfiam végre örült, hogy ilyen menő arcokkal játszhatott, miközben odakint tombolt az elképesztő nyári vihar villámlásokkal, mennydörgéssel és égszakadással. Ahogy egy picit alább hagyott végre,
Elintéztünk egy jó kis szállást, vissza kellett mennünk Tihanyba, ugyanis itt fogadták be a hajónkat, és nekünk is adtak szállást az éjszaka kellős közepén. Hát Badacsonyból, a fiatalokkal spontán összefutásból Tihanyba, hogy folytassuk végre a 3-4 napja megszakított körutazásunkat, és átszeljük végre a tavat. Előtte meg kell érkezni a Panoráma Hotelbe, és kisfiammal gyanítom, jó ízából iskolat hátul. Úgy van, aha, hát nem látszik, de ez így. Az így kerek. Jó, majd lesz egy ilyen saját tévécskét, jó, akkor a terasz van, reggel mindent megmutatunk, oké, bücsek? Jó, imádlak, szeretlek. Jó éjszakát, lekapcsolom a gépomit is. És majd szerveztetek kicsit. Jó. Na hát ez lenne tehát így az éjszakai Nagygyarból bemenekülés Tihanyba újra vissza a hajóhoz, ide a Panoráma lakosztályába. Jó reggelt, Tihany, ez a Panoráma. Másnap reggel pedig megcsodálva a fantasztikus napsütést és a panorámát a gigantikus méretű teraszról, fölkerekedtünk, hogy megtörténjen az, amire már oly régóta vártunk, átszelni a Balatont Tihany és Szántó közt.